Manapság ki ne hallana rémesebbnél rémesebb történeteket a híres erdélyi vámpírról, Dracula grófról. Azonban, mint minden szárnyra kell sztorinak, ennek is megvan a maga eredete és múltja. Mi van, ha azt mondom, hogy a történelemben élt valaki, akire méltán emlékezhetne úgy az utókor, mint arra a vérszívó szörnyetegre, akit irodalmi művekben olvashatunk vagy megnézhetünk a filmvásznon. Ne menjetek messzire, ebben a videóban Dracula történetét ismerhetitek meg. Tartsatok velem! Dracula gróf alakja eredetileg irodalmi szempontból érdekes, ugyanis regény főszereplő volt. Abraham Stoker 1897-ben írta meg Dracula című regényét, amiben beszámolt ennek az arisztokrata múlttal rendelkező vámpírnak a rémtetteiről. A populáris kultúra gyakran ezt az irodalmi alakot egy olyan történelmi személlyel azonosítja, aki sem jellemében, sem korábban nem azonosítható vele, csupán a neve miatt láthatunk benne némi azonosságot. Ő volt harmadik Vlad havasalföldi fejedelem, akit gyakran románul Vlad Tepes vagy Vlad Cepesként, vagyis karóba húzó Vladként illettek, azonban a Dracula név mégsem tőle ered, hanem az édesapjától, második Vladtól, akit először neveztek a történelemben Vlad Draculnak. Második Vlad 1393-ban, más források szerint 1397-ben születhetett a Basarab család tagjaként. Apja első öreg Mircea havasalföldi fejedelem volt. Vlad 1431-ben Zsigmond magyar király által beléphetett a sárkány lovagrendbe, a Magyar Királyság lovagrendjébe, így felvette a Dracul nevet, ami a latin Draco szóból ered és sárkányt jelent. Emiatt tartják őt a Basarab család egyik ágának, a Draculesti ház alapítójának. 1436-ban vette át a hatalmat apjától, második Vlad fejedelemként, és luxemburgi Zsigmond magyar király vazallusaként. Habár a római katolikus egyházat rendszeresen segítette és támogatta, és az egyházi méltóságok körében is tisztelt, nagyra becsült vezető volt, a hatalmát nem éppen a felebaráti szeretettel erősítette meg, hanem a rivális nemesi családok tagjainak megöletésével, akik közeli rokonai is voltak. 1442-ben adta át a hatalmat legidősebb fia, második Mircea részére. 1444-ben első Ulászló magyar király támadást indított az oszmán-török birodalom ellen. Rumélia tartomány elfoglalásával a magyar hadak megindultak Várna felé. A csapatok egy részét Hunyadi János vezette, aki második Vladot saját maga kérte fel, hogy mint a mindenkori magyar király vazallusa és a sárkány lovagrend tagja, csatlakozzon katonáival a harchoz, azonban a korábbi havasalföldi fejedelem elutasította és nem vett részt a várnai csatában. Maga helyett inkább a fiát, második Mirceát küldte, ám a várnai csatában a magyar hadak vereséget szenvedtek. Második Vlad és második Mircea is Hunyadi Jánost hibáztatta a vereségért, és különösen azért, mert első Ulászló magyar király is odaveszett a csatában. Így megkezdődött a havasalföldi fejedelmi cím megszerzésére irányuló politikai csatározás. Hunyadi János a Magyar Királyság kormányzójaként egy Vladiszláv nevű férfit támogatott, aki 1447-ben meggyilkoltatta a saját nemeseivel második Vladot és második Mirceát. Mirceát a fennmaradt történetek szerint bosszúból, amilyen kijelentéseket tett korábban, és ahogyan becsmérelte Hunyadit, a nemesek élve eltemették őt, bár más források szerint megvakítatták és elevenen elégették. Harmadik Vlad, akihez sokszor tévesen kötik a modern vámpír mítosz eredetét, 1431. november 8-án született Segesváron, Erdélyben. Habár havasalföldi volt, ő már kénytelen volt a gyermekkorától fogva Erdélyben élni, mivel apját és a családja többi tagját az oszmán párti bojárok elűzték Havasalföldről. 1436-ban mindössze 5 évesen lett a sárkány lovagrend tagja, így ő is viselte onnantól a Dracul nevet, habár ő sokkal inkább használta Dracula, valamint Draculia alakban, ami a szláv nyelvekben a genitív alakja a megnevezésnek, vagyis ezzel a toldalékkal konkrétan arra utal a szó, hogy a Dracul nevű ember fia. Ha ezt így értelmezni akarnánk, akkor azt jelenti, hogy a sárkány fia. A sors különös fintora, hogy a Dracul kifejezés viszont románul ördögöt jelent, vagyis így akkor mondhatnánk úgy is, hogy ő maga az ördög fia. Mivel apja 1436-tól lett Havasalföld fejedelme, Targovistébe költözött át a család. Második Vlad, mivel tartott attól, hogy az oszmánok inváziót hajtanak végre, ezért vállalta, hogy a szultán vazallusa lesz, és 2 kisebbik fiát túlszulatta a béke reményében.
A kis Vlad Dracul hozzáállását, személyiségfejlődését jelentős mértékben meghatározta az oszmánok durva bánásmódja, mivel a fiú túl önfejű volt ahhoz, hogy szót fogadjon fogvatartóinak. Ezért gyakran kínozták őt. Mindössze 17 éves volt, amikor az oszmánok egy sereg élére állították őt, hogy beteljesíthesse bosszúját II. László havasalföldi fejedelem ellen, aki Hunyadi János támogatásával és Vlad apjának, valamint bátyjának félreállításával szerezte meg a hatalmat. II. László viszont legyőzte Vlad csapatait. 1448-ban Hunyadi János utasítására II. László a magyar sereget segítve részt vett a második rigómezei csatában, ahol viszont a törökök nyertek. Ezt kihasználva Vlad betört Havasalföldre, 1456-ban viszont magyar támogatást szerzett magának, és elfoglalta Havasalföldet. Hunyadi János halála után némiképp ez a támogatása meginogni látszott, mivel a törökverő idősebb fia, Hunyadi László, a Magyar Királyság következő főkapitánya úgy vélekedett róla, hogy nem akar hűséges maradni a magyar királyhoz, ezért Hunyadi László, II. László havasalföldi fejedelem öccsének támogatására szólította fel a magyar főurakat. Ennek ellenére Vlad lett a következő fejedelem hivatalosan is, harmadik Vlad néven 1456. augusztus 20-ától. Apja gyilkosait azonnal karóba húzatta, a többi résztvevőt pedig azzal büntette meg, hogy hosszú menetelésre ítélte őket, majd egy erődítmény építésére kényszerítette őket, amibe aztán belehaltak. 1457-ben a Magyar Királyságban zajló belháborút kihasználva részt vett Moldva trónjának megszerzésében, harmadik István moldvai fejedelem számára, majd betört Erdélybe, Nagyszeben és Brassó környékén valamennyi települést kifosztotta. Harmadik Vlad nem véletlenül kapta a Tepes vagy Cepes ragadvány nevet, ami karóba húzót jelent. Uralkodása alatt ugyanis a legkisebb lopásért az ítélet már karóba húzás volt. Általa legjobban kedvelt kínzásnak számított az élve karóba húzatás, a nyúzatás, a testcsonkítás, valamint a lefejezés. Havasalföldön előszeretettel üldözte a szász kereskedőket, és külkereskedelmi korlátozásokat vezetett be a külföldi iparcikkek visszafogására. Hasonlóan keményen büntette azokat, akik szándékosan kerülték a munkát, vagy az utcán koldultak. Egy fennmaradt történet szerint Targoviste koldusait és szegényeit elhívta a kastélyába, és megkérdezte tőlük, hogy szeretnének-e örökre megszabadulni a szegénységüktől. Amint megkapta az igenlő választ, a termet, amiben fogadta őket, rájuk gyújtatta. Uralkodása során több várat megerősített, templomokat és monostorokat alapított. A román történelmi emlékezet szerint egy fennmaradt szövegforrás emlékezik meg arról, hogy állítólag ő alapította Bukarest városát is. Magánéletéről annyit tudni biztosan a magyar forrásokból, hogy második felesége Szilágyi Jusztina volt, aki Hunyadi Mátyás, a későbbi első Mátyás magyar király unokatestvére volt, aki személyesen adta feleségnek Jusztinát a karóba húzónak. Ez a politikai összefogás jellemezte főleg Vlad Dracul életét, hiszen 1459-től nem fizetett adót a törököknek, és a magyar királlyal szövetségre lépve 1460-tól a havasalföldi csapatok az oszmán törökök ellen már nyíltabban felléptek. Vlad elfogadta Hamza basát, akit személyesen az ő elfogására küldtek a fejedelemség területére, majd a havasalföldi fejedelem azonnal karóba húzatta. Targoviste városa körül innentől rengeteg karót állítottak fel, hogy a basa és kíséretének valamennyi tagjait elrettentésül mind azokra húzzák fel. 1461-1462 telén átkelt a Dunán, és a folyó mentén közel 38 000 oszmán török katonát öletett meg. Egy fennmaradt történet szerint, mivel két török tisztviselő nem akart fedetlen fejjel megjelenni a fejedelem előtt, ezért Vlad büntetésképp a turbánjaikat a fejükhöz szögeztette. Tavasszal második Mehmed szultán egy háromszoros túlerővel duzzadó sereget indított Havasalföld ellen. Harmadik Vlad a felperzselt föld taktikájának elvét követve felégette azokat a falvakat, amik előnyt jelenthettek volna visszavonulásukkor a törökök számára, kutakat mérgeztek meg, azonban nem az volt, ami végleg eltántorította az oszmán török hadakat attól, hogy megostromolják Targovistét, a fővárost. A törökök az előrenyomulás során meglátták a karóba húzó erdejét, azt a közel 20 000 karóba húzott holttestet és külön karókra tűzött török katonák fejeit, amiknek a látványa és a szaga kellőképp elvette a harci kedvét a betolakodóknak. Második Mehmed szultán viszont felébresztette Vlad öccsében, Raduban a tettvágyat, hogy ő lehessen a következő havasalföldi fejedelem, ezúttal török támogatással. Nem is volt kérdés, hogy hadaival megtámadja Vlad seregét, és Arge váráig üldözte a fejedelmi csapatokat. Egy fennmaradt legenda szerint a karóba húzó felesége, Jusztina itt lett öngyilkos, levetette magát egy hatalmas szikláról.
Harmadik Vlad innen Erdélybe menekült, ahol személyesen találkozott első Mátyás magyar királlyal, azt remélve, hogy az uralkodó a segítségére lesz. Azonban Radu már 1462. augusztusában megállapodott Mátyással, amivel Vlad öccse elnyerte a magyar király bizalmát. Ez azért is történhetett meg, mert az erdélyi szászok a havasalföldi sérelmeik miatt rossz hírét vitték Vlad Tepesnek, és ebben a kényes kérdésben nekik adtak igazat, valamint Radu beszámolójának. Így joggal tartottak attól, hogy Vlad kegyetlenkedése és a szászok elleni fellépése mögött az áll, hogy lepaktált a törökkel. Hunyadi Mátyás így a személyes találkozó alkalmával elfogadta a harmadik Vladot, és Visegrádra vitte magával, ahol be is börtönöztette. Innentől további sorsa eléggé homályos, minden esetre Janus Pannonius a Dragula havasalföldi vajda fogságba eséséről című költeményében megörökíti ezt az eseményt. A külföldi források részletesebben számolnak be élete utolsó éveiről. 1475-ben Mátyás csak azután engedte szabadon a börtönből, miután hajlandó volt felvenni a katolikus hitet. Fejedelmi címének visszaszerzésére engedélyt kapott a magyar királytól, de katonai támogatást nem kapott mellé. Vlad szerzett magának Pesten egy házat, ahol történt egy furcsa incidens. Egy csapat katona egy oda bemenekült tolvajt üldözött és benyitottak a karóba húzó szobájába is. Ez annyira feldühítette Vladot, hogy a katonák parancsnokát azonnal kivégeztette, mivel nem adott neki engedélyt arra, hogy oda benyissanak. 1475-ben már Erdélybe költözött és ott rendezhetett be magának egy házat. Mindeközben második Mehmed szultán az új saját jelöltjét, harmadik Basarabot igyekezte elismertetni halsalföldi fejedelemként. Első Mátyás közben felszólította Nagyszeben polgárságát, hogy 200 arannyal támogassák harmadik Vladot a királyi kincstárnak szánt adóból, amit a várostól beszednek. Ennek ellenére Vlad még októberben elhagyta Erdélyt és visszatért a Magyar Királyságba, és Budán tartózkodott egy rövid ideig, majd Pécset vett magának egy új házat. Ott várta azokat a havasalföldi menekülteket, akik harmadik Basarab uralmával egyet nem értve emigrációba vonultak a Magyar Királyság területére, és természetesen nem értettek egyet azzal sem, hogy első Mátyás békét kötött az új fejedelemmel. Harmadik Vlad innentől Mátyás keze alatt szolgált, mint hadvezér, és 1476-ban, amikor második Mehmed szultán Moldvát is megtámadta, kulcsfontosságúvá vált, hogy Bethlen István vezetésével egy olyan támadást mérjenek a törökre, amivel magyar befolyás alá kerülhetne újra Havasalföld. A sikeres támadás hatására a harmadik Basarab az Oszmán Birodalomba menekült, és még 1476 novemberében Vlad visszatért Havasalföldre, és újra fejedelem lett. Harmadik Basarab ezúttal török támogatással tért vissza Havasalföldre, és egy végső ütközetben 1476. decemberében, bár más történészi vélekedések szerint 1477. januárjában, harmadik Vlad elesett a törökök elleni harcban. Antonio Bonfini, első Mátyás magyar király történetírója számolt be arról, hogy levágott fejét második Mehmed szultánnak adták, aki Isztambulba vitette és trófeaként őrizte onnantól a koponyáját. Egy itáliai nagykövet, aki Budán tartózkodott, egy olyan történetet jegyzett le, miszerint a törökök felnégyelték őt. Ugyanakkor a mai napig nem tudni, hogy mi lett a karóba húzó holttestével. Nem tudjuk, hogy hova temették, csupán feltételezik, hogy valószínűleg a végső ütközet helyszínéhez közel helyezhették végső nyugalomra. Valószínűsítik, a román történészek Komárna és környékén egy mai ortodox templom helyén lehetett a nyughelye. A történelemből ismert Dracula személyéhez képest viszont a vámpírokról kialakult leírások a 18. századra alakultak ki a szórakoztató irodalomnak köszönhetően. Nyugat-Európában az ilyen hátborzongató vámpíros történetek igencsak népszerűek lettek. Abraham Stoker regénye, ami majd a 19. század végén jelent meg, hogy pontosak legyünk 1897-ben Dracula címmel, nem az első olyan alkotás, ami egy fiktív természet feletti vérszívó lény egy vámpír történetét örökíti meg. A szerző sokat inspirálódott a népi történetekből, hiedelmekből, sőt egyes feltételezések szerint egy vámbéri Ármin nevű orientalista még karóba húzó Vlad történetét is megismertette Stokerrel, de ha elolvassuk a regényt, azonnal kiderül, hogy igazából a névazonosságon kívül semmi köze nincs a két alaknak egymáshoz. A regény népszerűsége miatt több ízben feldolgozták filmek formájában is a cselekményt. 1958-ban még egy tanulmány is készült, amiben összevetették Stoker irodalmi művét és Vlad Tepes életútját, és a névben talált etimológiai magyarázat és a közös földrajzi térségre alapozva kialakult így egy elmélet, mely szerint Vlad Tepes és Dracula gróf egy és ugyanazon személy. Ezt az elméletet népszerűsítette az 1992-ben bemutatott Dracula című horrorfilm, azonban 2014-ig több ízben is sikerült cáfolni, miszerint történelmi vonatkozásában Vlad Tepesnek bármi köze lenne Draculához. Ennek ellenére Románia a vár turizmusának egy jelentős részét
a karóba húzó történeteire és a ráépülő irodalmi és filmes alkotásokra építi, és az emberek nagyon is nyitottak rá annak ellenére, hogy olykor nem tesznek túlságosan nagy különbséget valóság és fikció között. Ilyen például az, hogy az 1970-es évek óta Románia a Törcsvári kastélyt tartja Dracula kastélyának, holott sem az irodalmi, sem pedig a történelmi szereplő nem érintett a nagymúltú épület esetében. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó, hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessen minden közösségi oldalon, Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni akarsz a YouTube csatornatagsági feliratén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!